egészséges élelmiszerrel lássuk el itt a környező településeket, és ehhez kiváló azok a kezdeményezések, amik Hajdúböszörmény, Hajdúnánás, Balmazújváros is sorolhatnám, a kisebb településeket is megtörténtek. És ez a konferencia azért fontos, mert itt látszik egy összefogás. Tehát senki nem akart rátelepedni erre, senki nem akarja, hogy csak én legyek, és ez úgy menjen át a köztudatba, hogy majd Hajdúböszörmény az Oxenvég, egyébként másnak nincs szerepe, hanem itt most ez a tájegység közösen lép föl, és így sokkal erősebbek vagyunk, sokkal nagyobb forrást tudunk lehozni erre, és sokkal szélesebb körben tudjuk elfogadtatni, hiszen ha minden településen a település vezetése és akik ebben érdekeltek, a saját lakosságukat meg tudják erről győzni, akkor ez már egy jóval nagyobb közösség, és ennek jóval nagyobb hírét tudják vinni, és ezáltal meg tudjuk mutatni ebben a borzasztóan nehéz helyzetben, ami a világban van, hogy nem kell senki másra várni, saját magunk meg tudjuk oldani a problémánkat, hogyha megvan hozzá a megfelelő forrás, és megvannak azok a gondolkodók, akik tudják, hogy ezt a mai világba hogy kell átültetni. Az első percünk kedvet támogattuk a Magyar Szürke Útjon konferenciát, úgy anyagilag, mint szakmailag megszervezni. Következik az abból is, hogy a tagjaink, a gazdálkodóink tartják ezeket a nemes állatokat, és harcolni kellett azért, és hál' Istennek most már majd ki fog derülni az előadásból, hogy a vidékfejlesztési programban a magyar őshonos állatfajtáknak a támogatása, jövedelmi kiegészítés, hogy így mondjam, megvalósult, illetve az ezzel járó kiegészítő, hogy mondjam, támogatás is majd megjelenik az ÖKO, vagy az AKG gazdálkodásban is nagy szerepet kapnak az őshonos állatok, tehát jó eséllyel indulnak ezeken a pályázatokon azok a termelők, akik ezeket az őshonos állatokat tartják. Egy Parasz bácsi az egyik ilyen előadásomon fölállt, azt mondta utána, tehát akkor gyújtsa fel a kezét, aki nem szereti magát. Mondom, ebből mi lesz? Azt mondja, persze, akkor nyújtsa fel az, aki szereti magát, és akkor néhány felemeltük ezeket. Azt mondja, maguknak van igazuk, mert hogyha maguk nem szeretik magukat, akkor hogy várják el, hogy a világ is szeresse önöket? És ebben van valami, annál is inkább, mert a helyi értékeink, mi saját kiváltságaink, mi saját kincseink, minket díszítenek, a világunkat teszik gazdagabbá, és azon kívül a településen például a fiatalokat segíti, hogy ha kötődik a településhez, akkor nehezebben megy el. És ha elmegy, akkor meg visszajön, mint a székely fiatal, és Spanyolországba összeszedi magát, hazamegy, és vállalkozást építi. Van egy naivitás, hogy csak a néhány jószágot körbe kapott néhány pásztor, ez nem így volt, hanem óriási szekérkaravánok kísérték a jószágokat, és minden olyan portékát is vittek maguknak, mint a nyugat-európai piacokon el lehetett helyezni, és minden olyan portékát hoztak magukkal, amit a Kárpát-medence nem tudott megtermelni, és ebből egy sajátságos keveredés, nem csak a nemzetek között, hanem ugye a tudásnak a átadásában is kialakult, ezért nem csak kereskedelmi, hanem kulturális útvonalként is komolyan számon tartják mind a németek, mind az osztrákok. Igen, kiemelt szerepük van a pásztorokból, ugye a specializálódás útján, hogy a hajcsárok, hajtók és végig az áli felfegyverzett hajdúknak a szerepére is, és komoly ki kell emelni, és itt kapcsolódnak ugye más tematikus utak, amikor ugye Bocskai fejedelem belátva azt, hogy a szabad hajdúk nem jó, hogyha máshová kerülnek el zsoldosként, akkor őket röghöz kell kötni, és ugye így telepítik le őket. Ezek a hajtóutak ugye az egész Kárpát-medencét beszövik, és közvetlenül vagy közvetlen minden település kapcsolódott hozzá, és amikor arról beszélünk, hogy Hajdú-Bihar mennyibe szeretnék a tematikus út közé beemelni a Magyar Szürke hajtóutat, akkor arról is beszélünk, hogy Hajdú-Bihar megye szeretne referencia megye lenni, hiszen minden más megyében is, Kis-Magyarországon és Nagy-Magyarországon kapcsolódhatnak hozzá a saját értékeinkkel, és ez így jól is van. Ezek a hajtóutak ugye most már azért országutakká váltak, mert a mérnökök sem tudtak jobb nyomon alatt a térdében találni, mint amit évszázadok alatt a pásztorok és a jószágok. Mikor lett vége a nagy hajtóút időszaknak, amikor 1873-ban Pesten a jelenlegi Lágymányosi híd lábánál a közvágó híd felépül a kiegyezés követően, akkor már Bécs és Pest között működik a vonatközlekedés és a levágott jószágok félbe vagy negyedbe vágva jégtömbök között utaznak a bécsi vásárba.